Sziasztok! Minden évben sok paradicsom terem a kertemben, amit különféle módon szoktam eltenni. A mai videóban tartósítószermentesen teszek el paradicsomot télire, zöld fűszerekkel. Szeretem a színes különféle paradicsomokat vegyesen eltenni, mert nagyon kellemes ízvilágot kapok így. A paradicsomokat alaposan megmosom, általában a mosogatóban szoktam ezt megtenni, de most a videó kedvéért ebben az edényben mosom meg őket, egy nagyobbat is választhattam volna, de hát most így sikerült. Paradicsomokat felszeletelem, de kockázni is lehet őket, de az is elég, ha csak félbevágod, ahogy neked szimpatikusabb. A végeredményt nem fogja befolyásolni. Többféle fermentálós receptám van a YouTube-on, különböző savanyítási eljárásokat is feltettem már, illetve paradicsomot is többféle módon szoktam tartósítani. A linket beteszem a leírásba. Ti milyen módon szoktatok paradicsomot eltenni télire? Köszönöm szépen, ha megosztjátok velem. A paradicsomot, mivel tartósítószermentesen teszem el, felbontás után hűtőben kell tárolni, és érdemes 2 héten belül elfogyasztani. A felszeletelt paradicsomokat egy tálba teszem. 1 kiló paradicsom van most ebben a tálban, ehhez hozzáadok 25 g sót, és alaposan összekeverem. Ahogy látjátok, hogy éppen csak összedaraboltam a paradicsomokat, és hozzáadtam a sót, és már ennyi levet engedett. A paradicsomot állni hagyom egy fél órát, ennyi idő alatt elegendő levet fog ahhoz engedni, hogy a paradicsomokra meglegyen a megfelelő mennyiségű felöntő levem. Ahogy látszik, nagyon sok leve lett a paradicsomoknak, és ez elég is lesz felöntőlének. Egy tisztára mosott üvegbe teszek egy babérlevelet, kis kakukkfüvet, 1-2 szál bazsalikomot, 2 szál rozmaringot, 1 szál oregánót és kevés petrezselyemzöldet. Ha nincs friss fűszeret, használhatsz szárítottat is, és ezt össze is lehet keverni a paradicsommal. Az összevágott paradicsomot ráteszem a fűszerekre, próbálom picit tömöríteni. Ez a savanyítás szárazon sózással tulajdonképpen egy fermentálási eljárás, csak itt nem sós-vizes felöntőlevet használtam, hanem a paradicsomnak a saját levét. Az üvegbe annyi paradicsomot teszek, hogy maximum 1,5 centi légrés maradjon. Majd pedig a saját léből annyit öntök a paradicsomokra, hogy teljesen ellepje őket. Használhatsz leszorítót is, hogyha szeretnél, így a paradicsomok biztosan a lé alatt fognak maradni. A légmentesen lezárt üvegeket tálcára téve olyan helyre teszem, ahol nem éri közvetlen napfény. 5-6 nap után ezeket a paradicsomokat a kamrapolcára szoktam tenni, de a kezdő fermentáló vagy akkor azt javaslom, hogy 2 hétig tartsd őket szemmel, és ezután lehet őket eltenni.